A 15. szklerózis multiplex napnak a Nagy Endre rendezvényterem adott otthont. Az ország minden részéről érkeztek vendégek, hogy minél többet megtudjanak a betegségről. Horváth Riárd polgármester szerint ennél a betegségnél nem csak a beteg kitartása, hanem a családjának szeretete is nagyon fontos. Úgy gondolom, azt mindannyian tudjuk, hogy akinek súlyos beteg van a családjában vagy a környezetében, annak a környezetnek, annak a családnak az mit jelent. Hiszen nem csak a beteg van ott, hanem a környezete is, aki próbál rajta segíteni, aki végig látja mindazt a harcot és csatát, amelyet ő vív, és ugyanakkor hitet ad neki, reményt és bátorságot. Nagyné Siraki Szilvia, az Észak-Magyarországi Szklerózis Multiplex Egyesület elnöke azt mondja, több céljuk van az ilyen programokkal. 8-10 ezer SM beteg él, szklerózis multiplexes beteg él Magyarországon, és nagyon sokan titkolják a betegségüket, mert megszűnik akkor a munkahelyük, munkáltató esetleg nem úgy tolerálja, nem úgy bírja erővel, tehát elsősorban ez, hogy a családok elfogadjanak bennünket, a saját családunk, aztán a kisebb környezetünk, a városunk, munkahelyünk, és az ország is elfogadjon bennünket. Az országos szklerózis multiplex napon az újra hasznos műhely termékeit is megtekinthették a jelenlévők. Az volt a legfontosabb célunk, hogy a Csongrád megyében élő SM betegeknek, illetve Budapestről is és máshonnan is járnak még így SM betegek hozzánk, egy olyan alkotóközösséget hozzunk létre, ahol, ahogy itt láthatjuk, olyan termékeket készítünk, vagy alkotunk, amik hulladék újrahasznosításával készülnek, különböző technikáknak az alkalmazásával. Ezzel ugye egyrészt a betegeknek a mozgás koordinációja fejlődik, egy olyan alkotóközösségben vesznek részt, ahol együtt nagyon nagy örömmel alkotnak. Az országos szklerózis multiplex napon több előadást is tartottak. Egyebek mellett szó esett a betegek mozgás koordinációjának javításáról is.